Jó! Második forduló Zunok Hip Hop Challenge. 3 téma volt, gyerekek. Pályakezdő pedagógusként elég egyértelmű volt, mit választok? Jöhet a tanári asztal. Kezdjük az órát. Egy pályakezdő pedagógus szavai a beaten. A nyári szünet király, de azért szafari nincsen. Kezdjük ott, hogy 2 diplomát tettem be a közösbe. A pénzt és az időt, mint a szenet dobtam a gőzösbe. Mégiscsak döccögve, sőt egy helyben állva élem az életemet, mert a fizetés trágya. Második évre tanítok gyerekeket matekra. Mégiscsak 136 utal ki nekem a devla. Tanult ember vagyok és a szakmámban ügyeskedek. Nem panaszkodom, elszomorítanak az üres zsebek. Idegenekkel kell élnem, mert a bérleti díj drága. Leszarnám, ha nem akarnék családot, kocsit és házat. Hogy lesz összerakva az anyagi részem, mikor látom a bértáblát előre vagy 200 évre. Az a baj, hogy szeretek tanítani, mert szép szakma. Kár, hogy el kell hagynom, mert valaki szétbaszta. Nekem nem kellenek milliók, én nem igénylem a luxust, de a nyugalmat elvárom. Ebből épp, hogy el nem pusztulsz. Nekem nem kellenek milliók, én nem igénylem a luxust, de a nyugalmat elvárom. Ebből épp, hogy el nem pusztulsz. Üzennék azoknak, akik nem látnak, de beszélnek. Amikor minket bántasz, akkor húgyozol, szembeszélnek. Mit akarunk mi, amikor ott van a sok szünet? Meg amúgy is heti 26 óra, mekkora üzlet? A dolgozatot szerintetek mikor javítom? Vagy azt hiszitek, az órákat csak spontán tanítom? Vagy a naplóba a jegyeket, azt álmomban írom? Amikor tudatlanok ugatnak, azt nagyon nem bírom. Járjatok már utána, mielőtt a sok utálat kiesik a szátokból, és nem fogtok tűnni butának. Sajnálod a tanártól az anyagiakat, de az első szülő vagy, aki mindenen kiakad. Milyen oktatást akarsz a saját gyerekednek? Sajnos túl rövid a beat, hogy ebbe mélyen belemenjek. Milyen példa vagyok szerinted, mennyire hiteles? A tanár papol tanulj közben, meg semmi pénzt nem keres. Nekem nem kellenek milliók, én nem igénylem a luxust, de a nyugalmat elvárom. Ebből épp, hogy el nem pusztulsz. Nekem nem kellenek milliók, én nem igénylem a luxust, de a nyugalmat elvárom. Ebből épp, hogy el nem pusztulsz. Engem mindenki le akar beszélni a pályáról, az idősebb kollégák főleg. Ha már elérnénk, hogy amikor én leszek ott, ahol most ők, rábeszélném a fiatalokat, az kurva jó lenne. Nem élek örökké, mennem kell. Többet akarok, mert nem csak innom, mennem kell. Hogy boldog ember legyek, azért tennem kell. Őszinte vagyok, van elég áll szent ember. Nem élek örökké, mennem kell. Többet akarok, mert nem csak innom, mennem kell. Hogy boldog ember legyek, azért tennem kell. Őszinte vagyok, van elég áll szent ember.